Ennek a nyíregyházi székhelyű rádiónak a stábja ma a látványstúdióból szórakoztatta a hallgatókat a belvárosból. 10 éve vannak jelen a megyeszékhely és a térség életében. A legnagyobb slágerek a 80-as évektől napjainkig. Szép napot kívánunk élőben a Kossuth térről. Ahhoz, hogy egy helyi rádió maradéktalanul ki tudja szolgálni a hallgatók igényeit, legalább 15 fős stábra van szüksége. A munka tapasztalat nagy előny. Nagyjából 15 éve, már én se tudom. Régen, nagyon régóta rádiózom. Igazából nekünk, ami a legfontosabb, az 3 pillérre épül egy helyi kereskedelmi rádiónál, a zenére, az információra és a szórakoztatásra. A rádiózás korának végét már sokszor megjósolták, ám létjogosultsága ma már megkérdőjelezhetetlen. Ezt bizonyítja az is, hogy a gazdasági válságot a legtöbben átvészelték, sőt, az utóbbi 1,5 évben növelni tudták reklámbevételeiket. Amennyiben pedig megvan a működéshez szükséges forrás, elengedhetetlen a minőségi tartalomszolgáltatás. A szakmai tartalomnak óriási jelentősége van. Ezek a rádiók napi szinten a Magyarország lakosságának 40-50%-át minden nap elérik. Ez egy nagyon komoly szám. A más média típusok komoly versenyben lehetnek velünk, és hát természetesen mindezt úgy tesszük, hogy szórakoztatunk, informálunk, és az embereknek a nap nagy többségét legalábbis egy ilyen nagyon kellemes szórakoztató, de nem csak háttérrádiósával egészítjük ki és tesszük színesebbé. Ma Magyarországon több mint 100 helyi rádió van, ezek fele tagja a Helyi Rádiók Országos Egyesületének. Az idén 20 éves szakmai érdekképviselet Nyíregyházán ülésezett. Fő témájuk a hírek voltak, mivel ma minden kutatás szerint elsősorban az új információkért hallgatnak rádiót az emberek. Az emberek többsége leginkább az információ miatt hallgat rádiót, és általában csak második helyre kerül a szórakozás iránti szükséglet, de ez a kettő alapvetően dominál, és tulajdonképpen innen jön aztán az, amit infotainmentnek is szoktak mondani, tehát a helyi rádiók elsősorban szórakoztatva próbálnak tájékoztatni, és van egy nagyon markáns karakter, ami ehhez még hozzájárul, az, hogy helyben teszik ezt, tehát helyi információkkal próbálják meg ezt megtenni. Az elnök szerint fontos, hogy versenyhelyzet alakuljon ki a helyi rádiók között. Ezért előnyös, ha a megyeszékhelyeken 2 kereskedelmi rádió is működik. Többet azonban a magyar médiapiac már nehezen tartana el.